Ez egy 60 méteres speckó dobózsák, vagy dobó zsinór. És akkor hát valaki így tartja, valaki így. Most ez ízlés dolga. És akkor ez egy kutya közönséges csúszli, ami jó hosszú. Megnézzük, hogy... Igen, hát... Kicsit lejjebb ment. Csomó lejön. Ennek a cuccnak, hogy ugye ilyen szakaszosan van varva. Berakunk egy ipari alpin eszközt, ami arra való, hogy egy földi le tudjon engem ereszteni, hogyha bármi gond van. Szavatolja. Hát itt a beülőnek meg az a nagy tulajdonsága, hogy csak derékon meg comboknál fog, tehát itt fönt nem fog, mint a ipari alpinnál, és ugye itt van egy szabad. De hát mondom, ez egy ilyen nagyon alap dolog, tehát van, aki tényleg úgy megy föl, hogy így ennek a triplája, és simán 1001. Mondjuk egy ilyen alkalmas? Ez egyéb. Aha, kinek mi? Kipróbálja, aztán egyszer megszívja, és utána... Leengedsz majd, ugye? Majd. Félig. Technik, tehát egy köteles technika, illetve van a DRT, az meg értelemszerűen double, tehát két köteles, de az nem... hanem a kötés. És akkor az egészet úgy indítjuk. Nyilván minden technikát is úgy lehet megmutatni. Az ágra, akkor kimegyek. Szépen itt ki tudok menni.